Nagyon sok szeretettel köszöntelek benneteket. Eljött a 10 óra, és a mai napon 10 órakor, 10 óra pár perckor indul az élőadás, amit már beharangoztam nektek korábban is, úgyhogy remélem, hogy ebbe az órába is minél többen velünk tudtok tartani. Aki pedig nem, ő felvételről megnézheti az egész riportot, mint ahogy minden riport fennmarad élőbe mindig itt az oldalomon, a Report Rendezvous. Úgyhogy kérdezném, hogyha van-e már nézőnk, akkor jelezzen nekem, legyen szíves, hogy lát-e, hall-e. Hogyha még nem, akkor én elmondom közben, hogy mi is a célja ugye ezeknek a riportoknak, mielőtt még mai vendégem megérkezik. Aki élőben nézi a riportokat, élőben kérdezhet is a vendégemtől. Tudjátok jól a témát, mert már ugye napokkal ezelőtt kikerült a téma, és látom már egy nézőnk van. Kérlek szépen írjál nekünk, hogyha jól hallasz és látsz minket. És akár, hogyha közben, hogy zajlik a beszélgetés, van egy jó ötletetek, vagy van egy reflektálásotok, vagy kérdésetek, akkor megírhatjátok, itt látszik a kommentbe, és meg tudjuk kérdezni vendégemtől. Hogyha tetszik a riport nektek, akkor pedig kérlek, osszátok meg, hogy minél többen nézhessék. Szia Éva, köszöntelek, minden szuper, jaj, de jó, hogy ezt írod. Remélem, hogy ma is egy élvezetes riport lesz. Éva most már visszatérő néző vendégem, nagyon köszönöm neki. És hogyha tényleg tovább tudjátok osztani, akkor nagyon sok emberhez eljuthat ez a riport szerte a világon, már akit ugye nyilván ez a téma érdekel. És azért is érdekes a téma nekem is, mert ki is posztoltam, hogy ebbe a két hétbe ugye én nekem itt van az anyukám, most sokat segít, ezért nagyon sokat tudok azzal foglalkozni, ami az én hivatásom, ami az én vágyam, álmom. És pont olyan témák jönnek össze, mi érdekes, ami életmód, egészség, kicsit a testmozgás, de ennek inkább egy mélyebb gondolatvilága, és nagyon örülök neki, mert valószínű azért küldi ezt a témát a sors is nekem, mert hogy van dolgom vele. Úgyhogy ezen a héten is, és még jövő héten is lesz ilyen témánk, és akit ez nagyon érdekel, már pedig azt gondolom, hogy a nők többségét ez nagyon érdekli, de sok férfi is van, és majd ma meg is látjátok, hogy ez nem csak női téma, ez abszolút mindenkit érint, meg hát nyilván az egészséges életmód. És olyan sokan beszélnek erről, hogy már tényleg a könyökünkön jön ki néha, de nagyon fontos, hogy mi jut el hozzánk ebből az információból, egy adott pillanatban készen állsz-e annak a befogadására, hogy a te életedbe ez mit hozhat, és hogyha igen, akkor lehet, hogy pont ez a riport fog segíteni. De lehet, hogy egy következő, vagy egy másik találkozás, ezt nem lehet tudni. Úgyhogy nagyon örülnék, hogyha továbbosztanátok, illetve van egy e-mail cím, amit megmutatok, ide lehet nekem írni, de ezt a végén úgyis mindent el fogok mondani. Tehát, ha jó a hang, a kép, akkor indulunk vendégemmel, aki már itt várakozik, és nagyon nagy szeretettel köszöntöm őt. Szia, Enikő, jó reggelt kívánok! Jó reggelt, sziasztok, mindenkit üdvözlök, hát nagyon izgulok. Igen, ez ilyen így szokott lenni, de hidd el, hogy pár perc is el fog múlni ez az izgalom. Nagyon köszönöm neked, hogy itt vagy ma velem. Mi ugye nem igazán ismerjük egymást, egyszer-kétszer találkoztunk, de úgy nagyjából tudom, hogy te mivel foglalkozol, és ez a téma engem is nagyon érdekelt. Illetve tudom, hogy neked ez kihívás, hogy élőben a Facebookon szerepeljél, úgyhogy én ebben igyekezlek téged segíteni, és 100% garanciát vállalok érte, hogy jó lesz, ahogy szokták mondani a nagyobb trénerek, ugye, mert valóban volt már erre példa, hogy ez nem egy könnyű dolog nyilván. Úgyhogy ahogy láttátok, kedves nézők, Enikő, ő újjászületés specialista, így neveztük a titulus, amit ő talált ki. Úgyhogy Enikő, először kérlek erről beszélj, hogy mit jelent ez? Mert ez nagyon sok embernek olyan furcsa fogalom lehet először. Hát igen, mindig is úgy kezdem a bemutatkozómat, hogy egy picit megmagyarázom ezt, hiszen első körben a vevők és az ügyfelek mindenképpen a spirituális dologhoz kapcsolják ezt az egészet, de itt most én a testtel kapcsolatos dolgokról szeretnék egy picit is, ezzel foglalkozom. Nagyon fontos az, hogy harmóniában legyen az egész test, tehát igazából a szellem és a test meg a lélek így együtt tud harmonikusan együttműködni. Az én területem az a testnek a jobb állapotba való hozása, mert ugye a méreganyagoknak már nagyon-nagyon sokan érzik azt a hatását,
hogy romlik az egészségű állapotuk, de nem is tudják, hogy pontosan miért. Mert a napi fáradtságot természetesnek veszik, hogy a nap végére elfáradnak, és majd hétvégén pihenik ki magukat, és hogy mondjuk a harmadik emeletre már úgy mennek fel, hogy lihegnek, és nem tudják, hogy miért. De mit is értek ugye méreganyagok alatt? Hát ugye az élelmiszeriparban teli van, akármit veszünk, vásárolunk a boltban, teli van ízfokozókkal, adalékanyagokkal, tartósítószerekkel, és ezt nagyon sokan nem tudják, hogy ezek nem ürülnek ki a sejtekből, hanem a sejtfalakat terhelik, és ezáltal romlik a felszívódás. És az egész dolognak igazából az a lényege, hogy sejtszinten hozzunk egy megújulást, ott tisztítsuk ki a sejtet, és akkor így egy harmonikus működésre lesz alkalmas ez a test. Így a szimbólum nagyon találó, amit ugye adtál, hogy hernyóból pillangó. Ezzel már korábban is találkoztam, de tényleg nagyon találó ehhez, idézőjelben. Nagyon érdekes, amit mondasz, és nyilván nem először hallom én sem, meg még jó sokan mások. Biztos, hogy hallottak erről, de picit menjünk vissza korábbra, hogy most jelenleg ugye te így definiálod magad, ez a munkád, egyik munkád. Honnan indult ez nálad? Mi a te motivációd ebben, hogy te ezt elkezdted? Én 2 évvel ezelőtt találkoztam ezzel a lehetőséggel, és hát nagyon-nagyon szkeptikus voltam vele, és körülbelül én azért 2-3 hónapot ezen gondolkodtam, hogy egyáltalán nekem mit hozhat, mert azért elég tudatos voltam, és nagyon-nagyon figyeltem az étkezésre. Volt olyan korszakom, tehát 35 fölött már figyeltem nagyon rá, előtte pedig nagyon sokat sportoltam, és ezért viszonylag nekem alapvetően jó eredményeim és jó állapotom volt, de kíváncsi voltam, hogy mi az, amit lehet változtatni, illetve volt nekem is 4-5 kiló súlyfeleslegem hastárnyéken, ami ugye 20 éves korom óta volt, és én ezáltal sok mindent kipróbáltam, mert szerettem volna ettől megszabadulni. Tehát konkrétan nekem ez volt első körben a motivációm, hogy kipróbáltam, és amikor nekem ez eredményt hozott, akkor azt mondtam, hogy ezt mindenkinek meg kell ismernie, és igenis minél több embernek kell tudnia, hogy tudatosan kell arra figyelni, és igenis lehet 40 évesen is, akár 20 évesnek érezni magadat. Wow, ez jó hangzik. Ez jó hangzik. Konkrétan mi történt veled, tehát mit éreztél? Hát amikor én végeztem ezzel a programban, akkor még nem is tudatosodott bennem, nálam inkább a fenntartó fázisba, illetve másodszorra, amikor tudatosan elkezdtem a programot saját magamra szabni, mert az első az nem úgy sikerült, vagy legalábbis én nem kaptam meg azt a nagy váót, mert itt mutatkozik meg az, hogy pontosan mennyire fontos az, hogy valaki tényleg személyre szabja azt a programot neked, és másodszorra saját magamnak szabtam testre ezt a dolgot, és akkor így harmadik nap megjött ez az érzés, hogy úristen, annyi energiám van, hogy átmennék még a falon is, menjünk el akkor futni, menjünk el sportolni, és harmadik nap is jött, és negyedik nap is jött, és akkor esett le nekem, hogy te úristen, hát ez az, amiről beszéltek, hogy meg fog jönni az, hogy több lett energia, mert ezzel kapcsolatosan én nagyon szkeptikus voltam, mert nyilvánvalóan, hogyha az ember 20 kilót vagy 10 kilót lead, akkor sokkal könnyebben fog mozogni, és hogy több energiája lesz, de hogy aki csak 4-5 kilótól szeretne megszabadulni, annál én azt gondoltam, hogy nem lehet ilyen nagyon nagy extázis élményt átélni. És hát amikor ez így bevágott, akkor azt mondtam, hogy úristen. Hát igen, mert valójában nem csak a fogyás történt meg, hanem amit előtte elmondtál, az a fajta megújulás, az a sejt tisztulás, így van. Ami a programotok vagy a programod része, mert hogy nem egyedül vagy, ugye? Tehát van egy kis csapat, igen. Akivel együtt dolgoztok. Hogy működik ez jelenleg? Hát ugye én ezt megkaptam, ezt az egészet, és amikor elkezdtem magamra szabni, akkor így gondolkodtam, hogy hát úristen, annyi vevőm van, hogy hát ezt nem fogom egyedül bírni, kellenek nekem is úgymond csapattársak, munkatársak, és akkor így elkezdtem egy brandet építeni, hogy újjászületés specialisták leszünk, és akkor így ez alapján jöttek úgymond az ügyfelek, barátaim, igazából a legjobb barátaim, akik így most már nagyon jó kapcsolatunk van, munkakapcsolat is, és akkor ők a kis újjászületés specialisták, és akkor így együtt dolgozunk.
ugye alapvetően van egy oldalam, egy Facebook oldalam, és akkor itt mindenki be tudja tenni a saját ismerősét, illetve az ismerős is be tudja tenni az övét. Ugye ez egy zárt csoport, tehát így működik, vagy ugye magától is rá lehet találni. Igen, ez a kettő, amit most megmutattam, ez lenne az. De valójában úgy működik, hogy aki most meghallgatja például ezt a riportot, és ez neki megtetszik, akkor téged megkeres mégpedig ezen a elérhetőségen, a Facebookon. Igen. És aztán nyilván, mikor a programban részt veszel, illetve a zárt csoportba kerül, és ugye nyilván egy másik folyamat, de hát ezt majd te elmondod neki később, akkor, mert hogy majd meg fogom mutatni a nézőknek is a zárt csoportot, én ugye már végignéztem, és tényleg nagyon sokan is vagytok benne, és hát fantasztikus képek vannak benne, amit én azt gondolom, hogy a mai világban nagyon sok ember vizuális típus, tehát, sőt, innen nézve mindenki, ugye, aki nézi ezt a műsort, aki néz fotókat, aki néz tévét, stb. Viszont, hogy mely információ jut el hozzá, akár a tudatalattiába, mert te is mondtad a test-lélek-szellem egységét, amire vissza fogunk térni, mert nem mindegy, hogy én mit akarok ugye fejjel, testtel, hogyha az én lelkem még nem ott tart, vagy nem, vagy éppen olyan blokkjaim vannak. Én mindig azt gondolom, hogy a hitelesség, meg az, hogy húsvér emberek vagyunk, ugye anyukák vagyunk, nők vagyunk, dolgozó férfiak vagyunk, akik jönnek, mennek, gyereket, tehát nagyon sok verzió van, és neked is például van egy másik civil munkád, és mellette csinálod ezt. Tehát, hogy igazából így válhat közelebbivé, legalábbis szerintem egy ilyen téma, hogy, és a szomszéd is megcsinálta, akkor wow, lehet, hogy én is tudom, és mindezt nyilván pozitív értelemben. Úgyhogy nekem is tényleg nagyon-nagyon-nagyon tetszettek. Most ugye beszéltünk mi arról korábban, hogy ez valójában nem egy diéta. Mire gondoltál ekkor, amikor ezt az előinterjúban megbeszéltük? Én azért mondom, hogy ez nem egy diéta, mert nyilvánvalóan, tehát itt van egy diéta, egy speciális diéta, amit mindig egyénre függően állítunk össze, és kielégesülnek ez a program egy 6 termékkel, ami igazából jobb állapotba hozza a szervezetet, és pluszban neki áll méregtelenítani a szervezetet. Valamint, ahol lehetőség van, ott van egy speciális mérleg, és akkor ezzel tudunk igazából egy kiinduló állapotot nézni, és a legjobb az ugye, hogy heti konzultációk alkalmával tudunk méréseket csinálni, és látjuk azt, hogy valójában honnan is történik, és melyik érték változik. Ez alapján tudunk változtatni is, mert nyilvánvalóan egy 50 kilósnak és egy 120 kilósnak nem ugyanaz kell. Hogyne. Itt van a mérleg, látjuk is közben. Ezt úgy képzeljem el, hogy itt aztán egy kiértékelés papíron érkezik, hogy milyen víz, zsír, tehát miket tudunk meg itt? Pontosan. Ugye nem csak a testsúlyt méri, hanem a testzsír százalékot, izomtömeget, csontsűrűséget, biológiai életkort, szervek zsírosodási értékét és a sejtek víztartalmát. Tehát egy átfogó képet kapunk arról, hogy milyen állapotban van jelenleg. Nagyon fontos, hogy meghatározza az ideális indulási időpontot, hiszen pontosan én is azt tudom mondani, hogy ugye jön a karácsony, én is azt látom, hogy aki nagyon elszánt, az most tud indulni, és akkor karácsonyra már egy olyan fázisba fog kerülni, amikor már a úgymond parti napokat, tehát az ünnepeket be tudja úgy illeszteni a mindennapi életbe, hogy ez lelkiismeret furdalás nélkül fogja megtenni, és nem fognak felkúszni ezek a plusz kilók. És újból felszalad a harmadikra, és így van. A megváltozhat, mert hogy erről is beszéltünk, hogy azért a fogyás az egy dolog, de hogy mellette még ez egészség, az, hogy 40, 50, 70, akár nem tudom hány éves a legidősebb kliensed, de hogy erről gondolkodni, hogy a magas vérnyomás, a cukor, ezzel hogy áll a ti programotok? Hát azt kell, hogy mondjam, hogy hát nagyon jó. Nagyon jó eredményeket produkált. Nagyon több ügyfelem van, aki magas vérnyomás is diagnosztizáltak nála, és hát az egyik első között indult nálam az egyik zalaegerszegi ismerősöm, és a harmadik nap után azzal hívott, hogy figyelj, én nem tudom, ez mit csinál ez a program, de hogy ez olyan szintre állította be neki a magas vérnyomását, hogy ezt az orvosok 20 év alatt nem tudták neki megtenni. Wow! Úgyhogy... Jó hír.
És ugye most, hogy jó, hogy említed az orvosokat, ugye a ti tímetekben, vagy mellette kollégaként vannak orvosok is, mert hogy nyilván ti nem feltétlenül vagytok, de hogy van egy ilyen hátteretek. Így van. Ebben is tud ez segíteni. Nyilvánvalóan, tehát aki már komolyabb tüneteket produkálja ugye a szervezet, és már betegség formájában jelentkezik ez, tehát akkor már nyilván tanácsoljuk, hogy mindenképpen konzultálja meg az orvossal, hogy milyen gyógyszert szed, annak milyen hatásai vannak, nyilvánvaló, ha visszhajtó hatása van, akkor máshogy fog reagálni a szervezet, egy picit át kell ütemezni, és nyilvánvalóan, tehát hogyha már 3 gyógyszernél többet szed az ember, akkor annak már minimum 10-20 mellékhatása van, és nem biztos, hogy a 3 gyógyszer is kompatibilis egymással. És igazából én azt tudom mondani, ha valaki 3 gyógyszernél már többet szed, akkor utána már csak találgatnak, hogy vajon mi lehet, és kísérleteznek, hogy melyik gyógyszerre hogyan reagál a szervezet. Hát ehhez én se értek nagyon, nem is ez a cél az ilyen riportok, nem, hogy itt véleményt alkossunk erről, de azt valóban, én hál' Isten semmilyen gyógyszert nem szedek, de van olyan ismerősöm, rokonom, aki igen, és sajnos Magyarországon is azt látom, hogy nagyon sokan szedik, mert hogy ez a konstans, hogy elmentem az orvoshoz, beszedem, mert nekem az a jó. Ez nyilván egy hit, egy felfogás, egy eszme, egy korábbi dolgokból adódik, de kiegészítésként akkor nyilván a program haladhat az orvosi kezeléssel. Így van, nyilván. Tehát úgy a legcélszerűbb, akinek már komoly tünetei és betegsége van, az csak orvosi felügyettel és háttérre. Pont egy képet látunk egy hölgyről, aki fantasztikus, egy hónap alatt ugye az eredmény. Őszintén mondom, néha ezek a képek engem riasztanak, hogy ó, oké, egy hónap alatt, mert biztos nem evett semmit. Most nyilván ne haragudj, ironikus voltam, és aztán visszatér, és utána meg visszajön minden, sőt még több, és jön a jó-jó, és akkor erről már mindenki hallott, és mindenki tudja, de még mindenki beszívja, idézőjelben, ha igen. Na, erre mit tudsz úgy ajánlani a te programodban, hogy igazából ne ez történjen, és ne ez legyen az én fejembe se erről? Hát igen, ez egy tipikus, úgymond ügyfél, mindenkinek megvan igen, ez a dolga, mert ugye már mindenki tapasztalta. Tehát én azt gondolom, hogy olyan ember nem nagyon létezik, aki nem próbált már fogyni és diétázni, és ezzel alatt a program alatt ugye 4-szer étkezés van, tehát szó nincs arról, hogy éhezünk, hanem igen, csak átszervezzük azt az étkezéseinket, amiket megtesszük, ahogy eddig étkeztünk, és ezáltal tehát egy egészséges étkezést fogunk megtanulni, ami hosszú távon fenntartható, tehát akár egy életstílus lehet, és akkor nyilván ezt fogjuk továbbvinni. És mi volt még? Pusztán ez, hogy igazából ezek a reakciók, ami ugye tőlem például jött a képre, nyilvánvaló tudom én, ahogy te is mondtad, egy 50 kilós, 80 és 120 kilós is óriási különbségek vannak, és természetes, hogy látványosabb egy nagyobb súlyból lefogyni. Talán az is ugye a tapasztalat, hogy az egy 28 nap alatt nyilván a nagyobb súlyból nagyobb látvány érkezhet. Ugye? Igen, hát hogy ne, nyilvánvalóan, tehát aki mondjuk csak 55 kilóról indul, annál mondjuk normális az, hogy csak 3-4 kilót fog a program alatt fogyni, viszont szép arányos lesz a fogyás, és illetve az is nagyon fontos, hogy mi a cél, mert hogyha valakinek nem az a célja, hanem csak egy méregtelenítés, hogy most végleg valóban kipucoljuk a szervezetet ettől a dologtól, akkor azt gondolom, hogy akkor tehát hogy annak fogjuk beállítani ezt a programot. Hogyha valaki meg első körben a fogyásra a legfőbb motivációja, akkor annak megfelelően. És nyilvánvalóan, hogyha valaki 100 kilóról indul, annak teljesen normális, hogy 28 nap alatt mondjuk 8-10 kilótól szabadul meg. És itt még visszatérnék arra, hogy ugye említetted a jó-jó effektust, hogy hogyan is tudjuk ezt. Igen, ez volt az, amire még az... Igen, felvettem azt, hogy erre még mindenképpen szeretnék válaszolni. Ugye a diétek kapcsán legtöbben a diéta csak arra alapul, hogy kevesebb kalóriát vigyünk be, és ezáltal viszont a szervezet nagyon intelligens, az izmot fogja lebontani, mert sokkal könnyebben tudja lebontani. Ilyen egyszerű a magyarázata. Aha. És ez a program pontosan úgy van összeállítva, hogy mindent megkapjon a szervezetet, tehát ne nélkülözzön se vitamint, se szénhidrátot, se tápanyagokat, tehát hogy legyen energiád. Nagyon kevés olyan ügyfél van, aki azt mondja, hogy 28 napig otthon tudok lenni, és csak fekszek, és ú, de jó lesz, és akkor lefogyok 10 kilót, és éhezek. Hát igen, itt föl fog lépni a jó-jó effektus, mert ugye nem zsírszázalékból történik a fogyás,
Ugye ennek nagyon nagy kontroll mérése az, amikor számadatokban látjuk, hogy valójában zsírszázalékból történt a fogyás, és nem izomból, és nem a sejtek víztartalmából. Tehát ez, amikor onnan történik, akkor van a jó-jó effektus, és ugye ezt a sima mérlegek nem mutatják ki. Nagyon sokszor előfordul az, hogy otthon méregeti magát az ügyfél, és akkor mondja, hogy megállt a mérleg, megállt a mérleg. Mondom, ez nem biztos, hogy azt jelenti, hogy nem fogytál, gyere el, mérjünk egyet. És akkor ez alapján ott meglátik, általában ez azt jelenti, hogy az izomtömeg elkezd fejlődni, mert kap szénhidrátot, az izom tud táplálkozni, és akkor fejlődik, viszont a zsír, mivel több energiát igényeli a szervezet, az meg minden zsírból, zsírszázalékból megy le. És tudom, meg nehezebb, mint a zsír, és ezért így van. A mérleg. Így van, pontosan, és akkor ez, amikor eljön, és úristen, de jó, hogy eljöttem, már pont azon gondolkodtam, hogy feladom, mert hát nem megy lejjebb a mérleg nyelve. Hát nekem például konkrétan a mérleg nem a barátom, ma már jobban állunk, nekem a centi. Tehát évekkel ezelőtt is bebizonyosodott, hogy a centi, főleg a gyerekek után, ugye erről volt is korábban a riportom, hogy hogyan alakulok én például, illetve több más anyuka a gyerekek után, mert nekem a centi barátibb volt, jobban mutatta, hogy mi újság, és én egy alapvetően nagyon izmos, sportos ember vagyok, tehát nekem lehet, hogy több, ha egyszer megmérnénk ugye az izom tömegből adódó súlyon, és magas is vagyok, és 184, szoktam mondani, az átlag férfi méret vagyok, viccesen, mert azért ez egy nagyon magas méretű nőnek, aki nyilván valójában nem is tud pillekönnyű súlyba lenni 184 centivel, de hát ebben is vannak fokozatok. Úgyhogy én sem javaslom a mérleget, mind nem szakértő. Igen. Közben nézzük, Enikő, hogy írnak ám vendégeink, úgyhogy igen, nagyon jó ez így, nagyon szuper a téma riport rendezvú, köszönjük szépen. Mindig olyan jó olvasgatni ezeket, te is látod, ahogy köszön ki. Azt mondja, hogy hogyan lehet a kis negatív emberkét, aki állandóan ott motoszkál a fejemben, legyőzni. Ami azt mondja mindig, hogy nem vagy képes rá, ez neked úgy se fog sikerülni. Ez teljesen jogos ez a kérdés. Igen. Ugye itt ez abból adódik legtöbb esetben, hogy már kipróbált az ügyfél számtalan diétát, és sikertelen volt. Nyilvánvaló a környezetet nem tudja kicserélni és megváltoztatni, és akkor még onnan is kapja azokat, hogy ó, már megint egy új diétába kezdtél, úgyse fog sikerülni, eddig se sikerült egyetlen egyszer sem. Ugye ez a program, ez azt jelenti, hogy a 28 nap alatt végig kísérjük az ügyfelet, tehát itt konkrétan azt értem, hogy végig házi feladatokat adunk neki, és nyilvánvalóan tehát a nehézségeken, illetve a hullámvölgyeken átsegítjük, és nagyon sok mindennel tudjuk támogatni, a receptektől elkezdve a méréssel, a kontrollal, a beszélgetéssel, a reakciókat, nagyon fontos figyelni a 28 nap alatt, hogy a test milyen reakciókat ad, és akkor érdemes ezzel hozzám vagy ugye a munkatársaimhoz fordulni, mert nyilvánvalóan nekünk már van annyi tapasztalatunk, hogy ilyen esetekben mit kell tenni. Valójában pont ugyanez jutott eszembe, tehát a coaching erről szól, így ahogy én is ugye coachként is működgetek, tanulom és fejlődök. Részt is vettem egyszer egy kurzuson, ahol a fogyásnak a lelki titka, tehát hátul a tudatalattitban élő dolgok, tehát anélkül nem indul el. Itt Évának is nyilván kérdés, hogy miért mutaszkál a fejében ez a kis ördög, aki ott mindig beszél, hogy mekkora az önbizalmába, vagy mi vetette vissza. Tehát én azt gondolom, minden ilyen programot valahol ezzel kell kezdeni. Igen. És nem feltétlenül ez egy olyan nagy dolog, vagy hosszadalmas, mert ugye kinek milyen hitrendszere él ebből. Az én példám az volt, hogy nekem ebben muszáj volt pont a magasság és egyéb, amit az előbb elmondtam miatt, ezt helyre tenni, mert gyerekkoromból is hozom, hogy milyen csúfolások voltak, nevezhetem így, ugye fiatal, meg kicsinek dundi voltam nagyon, tehát azért ezek mélyen ott ülhetnek. Úgyhogy a nézőknek is mondom, érdemes ezzel kezdeni, és aztán nyilván a programmal, mert egyéb más témakörben nekem is ez vált be, hogy így készültem rá. Tehát próbálom megosztani az én képernyőmet, ahol egy videót mutatok nektek, és reményeim szerint, így van, itt fogunk érkezni. Íme. Reményeim szerint látjátok, halljátok, ő Nóri, és hallgassuk meg, hogy Enikővel mit beszélt ebbe a rövid kis riportba.
Sziasztok, Vizi Enikő vagyok, újjászületés specialista. Azzal foglalkozom, hogy az emberi testet jobb állapotba hozzam, fizikailag és szellemileg, valamint, hogy ez az állapot tartós és fenntartható legyen. Nóri tavasszal csinálta meg az egészségprogramot, biztos többen láttátok már a tavaszi videóját, ugye akkor egy csomó pozitív dologról beszámolt, és most egy újabb pozitív dologról szeretne beszámolni, úgyhogy át is adom neki a szót. Na, hát ahogy Enikő említette, tavasszal csináltam meg az egészségprogramot. Akkor kerestem meg Enikőt, amikor teljesen elfogyott minden energiám. Munka után nem jutott energiám szinte semmire, és már a munkában sem tudtam teljesíteni. Ekkor kezdtem el az egészségprogramot. Ezzel egy időben úgy döntöttünk a párommal, hogy családot alapítunk, és babát szeretnénk. De természetesen ezt mindenképpen meg kellett, hogy előzze egy orvosi vizsgálat, ezért ragaszkodtam. Én úgy mentem el az orvosomhoz, hogy ez egy rutin vizsgálat, meg lesz erősítve, hogy én egészséges vagyok. Hát sajnos nem így történt. Az orvosom közölte, hogy nagy valószínűséggel nem fogok tudni állapotba kerülni, és olyan szintű endometriózusom van, amit legkésőbb 6 hónapon belül műteni kell. Hát engem ez nagyon szíven ütött. Én erre tényleg nem számítottam. Én világéletemben abban a tudatban éltem, hogy én egészséges vagyok. És tovább, hát ezzel egy időben tovább csináltam a programot, és a 28 nap után rengeteg energiám lett, és ennek egy másik eredménye is volt ennek a 28 napnak, hogy ahogy elvégeztem a programot, utána egyből sikerült áldott állapotba kerülni, és most az első gyermekemet várom, én már 5 hónapos terhesként. És az eredményeid rendben vannak? És minden eredményem teljesen rendben van, és mind a ketten egészségesek vagyunk a vizsgálatok alapján. Nagyon szépen köszönöm, hogy megosztottad a tapasztalatainkat. Sziasztok! Hát szuper, Enikő. Remélem hallani lehetett, elég halk volt. Igen, egy picit halk volt, de... Halk maga a videó alapból a Facebookon, igen. De fönt van a csoport videód, vagy a csoportodban, meg tudják nézni mások is. Hát először is gratulálok, hogy így élőzgetni próbáltok. Én igen. Ebben nagyon szívesen segítek is neked, ugye ennek kapcsán is beszéltünk. De szuper jó volt, mert hogy légy bátor. De maga Nóri, ugye? Tehát hát endometriózis, ha jól értettem, hogyha nem hallották a nézők, és hogy azt mondták neki, hogy műteni kell. És a program után megtörtént a csoda. Azt hagyja, hogy megúszott egy műtétet, mert azért ez, tudom, hogy nem egy nagy műtét, de komoly dolog ez. Mesélj Nóriról, kérlek egy picit. Igen, hát Nórival tavasszal, tehát egy fél éves ismerettségem volt előtt, és tavasszal keresett meg, hogy hát akkor ő már tényleg olyan fáradékony, és hogy nincs semmire energiája, és már nagyon-nagyon elege van ebből, és hogy valamit változtatni kell. Érzi, hogy most már nem torelálja a szervezet ennyire, úgyhogy ezen változtatni szeret, és akkor mondta azt, hogy belevág. És ugye közben jött az, hogy... Elhatározták, hogy tényleg babát várnak, terveznek, és akkor közbe jött ez a vizsgálat eredménye. Én erről nem tudtam. Ez csak, sőt, még amikor az első riportot készítettem vele, akkor sem mondta el, hanem csak így 2 hónappal utána tudtam meg, hogy mi is volt igazából az ő problémája, és hogy hát milyen csoda történt. Tehát nyilván már akkor mert róla beszélni, amikor már a veszélyeztetett időszakon túl van. Nyugodtan tedd vissza, semmi igen, van. Igen. Azért azzal jobban hallasz minket, igen. Így van. Tehát utána ez így, mondtam, hogy úristen, hát ez valami fantasztikus, ezt osszuk meg, csináljunk egy videót, hogy ezt mindenki meg tudja, mert nagyon-nagyon sokan küzdenek szerintem hasonló problémával. Igen, igen. Én mint kismama voltam sokszor, ugye tudom, nekem hála Isten nem így alakult, de nagyon sok ismerősöm, barátnőm, és ettől súlyosabb dolgokkal, és akinek már orvosilag, sajnos ez is nehéz, hogy az orvos kimondja a diagnózist, hogy nem lehet gyereke, vagy meg kell műteni, vagy, tehát nagyon komoly mondatok hangzanak el, amik beégnek tudatalattiba is, és szerintem komoly rombolást végeznek, mert mindig hiszem, hogy lehet más út. Jelen esetben ez volt a más út, és mikor születik a baba, mert most nem is néztem a dátumot. Február végére várják. Igen, február nagyon jó egészséget várják. Kívánunk Nórinak, babának, mindenkinek, és majd várjuk a csoport oldaladon, vagy valahol a híreket. Ő az első újjászületés baba, ha nevezzük így. Azért ez nagyon nagy örömhír. Mit gondolsz, hogy mi az a egészségügyi probléma még, vagy ami volt nektek a konzultációk alatt, ami nem a fogyás feltétlen, hanem valamely egészségesebb
és orvosilag is bizonyított dolog, amiben segítettetek. Milyen volt még? Hát ugye a vérnyomás az alapvetően mindenkit beállít, tehát ilyen szempontból az teljesen. Nagyon sok olyan ügyfelem van, aki mondjuk azért, tehát mindenképpen fogyni akar, de mondjuk azért, mert gerincsérve van, és műteni kell, csípőprotézise van, és műtétre vár, tehát hogy a rehabilitációja könnyebb legyen, és sokkal jobb legyen a gyógyulási időszaka. De nagyon komolyan az ember elhatározza magát, akkor mindenképpen tud tenni az egészségért, és meg tudja előzni a komolyabb bajt, illetve köszvénnyel, ekcémával, tehát ilyen hasonló dolgokat, ebben mind-mind nagyon nyilván itt azért hosszabb távú időről beszélünk, illetve a hormon problémákkal nagyon sokan keresnek, pajzsmirigyel, és ott azért mindenhol, tehát volt egy ügyfelem, aki 30 évesen mondta neki, hogy akkor a mostantól kell innentől pajzsmirigyre élete végig gyógyszert szedni, és akkor mondta a hölgy, hogy hát azért még ő megpróbálna valamit, és akkor csinálta végig a programot, és utána visszament vérvételre, és hát azt mondta doki, hogy nem tudja, hogy mi jött helyre, de hogy akkor most mégse kell fölírni ezt a gyógyszert. Azért így fél év múlva jöjjön el újra kontrollra, hogy akkor megnézzük azt, hogy akkor valójában helyreállt-e a pajzsmirigy működés. Olyan jó ilyen történeteket hallgatni. A riportokban is volt már sokszor, meg korábban is, meg magam is tapasztaltam, ahol jártam, hogy tényleg vannak ilyen történetek. Én még azon csodálkozok, hogy emberek ezt nem hiszik el. Már most nem csak a te programod, akármelyik téren, hogy van valami gond, igen, valami, és hogy nézzünk már mögé, nézzünk már másik utat, nézzünk már, bocsánat, tehát én nem ítélkezni szeretnék fölöttük, csak nekem ez olyan fura, hogy hú, és persze nyilván van ennek anyagi vonzata, nagyon sok millió kifogást tudunk találni rá, de azért az egészségünk a legfontosabb, és a boldogsághoz vezető úton, pont nemrég olvastam, Brian Tracy ugrott be, hogy több pontot felsorolt, hogy azért mi kell, és hiába van sok pénzed, ugye, ha nincsen egészséged. Azért ez nagyon igaz, ez a mondat, nagyon közhelynek tűnik, de ez így van. Igen, ugye ehhez legtöbben ugye hajszolják a pénzt, és nem törődnek az egészségükkel, amikor viszont már megvan a pénz, akkor meg mindent megadnak érte, én ezt így szoktam, igen, fogalmazni, és az most már a hétköznapi ember számára, mindenki számára természetes, hogy költünk a kocsira, csinálunk évente olajcserét, a háznak a tetejét átcseréljük, leszigeteljük, tehát hogy ezekre már ez teljesen természetes, hogy költünk, és nagyon-nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy a saját magunkat mindig háttérbe szorítjuk, és hogy ez még a fejekben nincsen bent, hogy igenis az egészségünk a legfontosabb, és legjobb dolog, ha megelőzzük azt, hogy valami komoly problémánk legyünk, és igenis ezért mi vagyunk magunk a felelősek, hogy nem magunkat szorítjuk háttérbe, hanem, és nem a kocsi, meg nem a ház a legfontosabb. Nyilván ezek is olyan fontos kiadások, és amik kellenek, de hogy az egészségünkkel is kell törődni, és hogy egyre többen vagyunk már, akik így kezdenek úgymond életmódot váltani, tudatosan gondolkodni, figyelni arra, hogy milyen minőségű ételt vesznek meg a boltban, és hogy mit visznek be a szervezetbe. Tehát, nekem ez is nehéz például a boltban, de ezt már el is mondtam, igen, neked, de hogy olyan nehéz vásárolni, és mindent megnézni, és nincs türelmem, és ott a három gyerek, és csak szedjük le a polcról, menjünk, mert haladok. Hú, tehát azért, igen, szerintem nekem is van mit fejlődnöm ebbe, de ezért jó ezeket újra és újra hallani, hogy ki csippantsam belőle azt, ami az enyém, amit én ma magammal viszek tőled. Úgyhogy ezt nagyon köszönöm. Úgy látom, most megszakadtunk egy pillanatra, Enikő eltűnt, de semmi gond, addig én pont elmondom, hogy mire gondoltam, amíg ő visszatér. Tehát az a fajta tudatosság, amiről Enikő is beszél, úgy érzem, hogy szinte mindenkinek nagyon fontos lenne egy picit, egy pillanatra megállni, hogy hát igen, akkor én most hogy gondolkodok erről a témáról? Én azt hogy élem? Amit ő elmondott, abból én mit tudok úgymond kamatoztatni, vagy mi az, ami már megvan, de még ebben fejlődhetek. Úgyhogy én így élem ezeket, és közben nézőknek mondom, hogy nyugodtan kérdezzetek, Enikő szerintem vissza fog térni nem sokára. Elnézést. És itt élőben, amíg megy az adás, addig tud rá válaszolni.
Akik pedig felvételről néztek, ezt mindig elmondom, mert vannak későbbi kommentek, amikor látom, hogy azt hiszitek, hogy még élő. Tehát az élőadás egy meghívóval indul el, egy meghirdetett időpontban, 10 óra volt ugye a mai nap, és ez a kis meghívó vált át a videóba. Tehát nyilvánvaló, hogy úgy tűnhet, mintha élőben lennénk, de ez egy idő után már nem élő, és azt gondolom, hogy ha nem élőben nézed, akkor is szánjál arra időt, és mindent szépen végighallgatva, akár utána is kommentelhetsz, vagy utána megkeresheted a vendégemet a Facebookon, mindig minden elérhetőséget kiteszünk, és minden nyilvános, úgyhogy elérhetitek, közben Nikő visszaérkezett. Szia, Nikő! Egy kis éteri probléma, de wow, újra itt vagyunk, szuper! Ezért örülök ennek nagyon, különben zseniális, hogy vissza lehet térni. Közben elmondtam, hogy aki tényleg tudatos étkező, vásárló, tehát nálam egy meghallgatlak téged, meghallgatok mást, egyből beugrik, hogy hoppá, nekem mibe kéne még egy picit fejlődni. Hoppá, hát ezt én így csinálom, vagy nem így csinálom, vagy miért. Tehát rögtön elindul az agyamba, jobb esetben nem az önvád, és hogy úristen, én galád, már megint betömtem azt a fánkot, van ez a kép, amit itt kitettem, hát ez is zseniális az a kép, hogy meg is keresem nektek gyorsan, hogy van döntésed, igen, választhatsz, hogy ezt teszed meg, vagy azt teszed meg. És igen, néha én is a rózsaszínt választom, főleg azért, mert rózsaszín az életünk, és 3 lányunk van, de valóban a zöld alma. Tehát a 80-20 arány például nálam ebben is itt van. Ebben mennyire vagytok ti megengedők? Vagy hol vannak a kis buktatók? Hol vannak a gyenge pontok? Mikor az ügyfél fölhív, hogy hú, már most gond van. Hát ugye ezzel nap mint nap találkozok, és nagyon jónak és tarthatónak tartom ezt az egész dolgot, mivel nem arról van szó, hogy élete végéig le kell mondani valakinek a fánkról, hanem... Hurrá! De hát ez nyugodtan megnyugtatlak, nyugodtan. Én is eszek néha, de attól függ, tehát, hogy ki mit szeret, és a későbbiekben, tehát a fenntartó fázisban már heti 2 ilyen parti nap van, tehát tényleg ez a 80-20-as arányt tartjuk. Tehát, hogy 5 napig nagyon-nagyon fegyelmezetten figyelünk arra, hogy tényleg ennek megfelelően étkezzünk, és akkor, amikor jön a család, mert nyilvánvalóan, amikor vendégségbe, karácsony ugye most jön, és megyünk vendégségbe, egy az, hogy illik elfogadni, mivel megkínálnak, hiszen várnak minket szeretettel, édesanyámnak hogyan mondjuk, hogy én már nem eszek ilyet, köszi, vagy így főzzél, és akkor fogom csak megenni a főztödet, meg nyilvánvalóan, tehát hosszú évek alatt hozzászokunk a töltött káposztához, a hurkához, a kolbászhoz, tehát ezekről nem kell lemondani, mert nem erről szól az élet, hanem tényleg az, hogy mindennapi hétköznapokba be lehessen ezt iktatni. És én nem lemondom. Bocsánat, hogy igazából picit eszek belőle, és már nem kívánom annyira. Tehát, hogy alakul át, és akkor a választás az enyém, ahogy nyúlok érte, én döntöm, ezt senki nem fogja megmondani. Anyukám zserbójából biztos, hogy eszek karácsonykor, mert imádom, de én alapvetően nem vagyok édes szájú, én inkább a sós, ropogós, tudod, hát ugye az se feltétlenül az a kategória, de már nem úgy kívánja az ember. Ez így van, nagyon nagy tudatosságra nevel ez a 28 nap, és itt ugye 28 napról beszélünk, de igazából 30, mert a 29. 30. nap az úgymond parti nap, amikor azt teszünk, és annyit, amennyit szeretnénk, és akkor én ezután én mindig felhívom az ügyfelet, hogy na és milyen volt. Uh-huh. És hát legtöbben arról fognak beszámolni, én tudom, mit fognak mondani, de annyira jó hallani az ügyfeleket, amikor azt mondják, hogy fú, hát te igazából nem is esett jól. Uh-huh. Mert megérzi az a szel, 28 nap pont elég arra, hogy megtanulja a szervezet, hogy mi az, ami igazán jól esik neki, és amikor 2-3 hét, tehát a fenntartó fázisba felhívom, akkor olyan büszkén mondja, hogy figyelj, nem is tartottam parti napot, vagy csak ezt tettem, és te már nem is kívánom. Tehát nagyon sok ügyfél ugye azzal jön, hogy a szénhidrát függő, és csokit, tésztát, pizzát, kólát, hamburgert, ilyen dolgokat eszik. Nyilvánvaló ő neki, én mindenképpen javaslom a bevezető fázist, de most volt egy ügyfelem, aki azt mondta, hogy nem, ő egyből a 28 napba fog belevágni, és hát 2 hét után azt mondta, hogy fú, ő neki muszáj volt enni.
Tehát, hogy most egyelőre abba hagyta, és most pont tegnap keresett fel azzal, hogy annyi mindent megtanult, sokkal kevesebb szénhidrátot eszik, tehát csokit már egyáltalán nem eszik, és hogy most újra neki áll, mert hogy annyi mindenre az a két hét megtanította, és tudja, hogy most már végig tudja csinálni. Én az jött be közbe érzés, így gondolom, hogy valójában ezt sokan csinálják, csak nem pont a ti programotokkal, és nem, nincsenek tudatában, nem tudják, hogy tudják. És amikor elérnek abba a fázisba, hogy tudják, hogy mit tudnak, és még kiegészülhet ez egy vezetéssel, ugye, akkor valóban brilliáns eredmények tudnak beépülni. Mert amiket elmondtál, rájöttem, hogy hát úristen, én ezeket csinálom, csak ugye szépen összefésülni, hogy akkor merre haladok. És mondjuk nálam a pici ugye 3 éves, és amikor olyan egy-másfél volt, én akkor értem oda, hogy na most aztán, igen, vége a gyerekbabahánynak, meg a mindennek nálam, és kezdődjön. És hogy ebben nagyon szép, és én is a hosszú távú dolgokba hiszek. Legalábbis nekem az jön be. Tehát óvatosan próbálok fogalmazni minden téren, nekem ez jön be. És ez azért már majdnem 2 éve volt. Sőt, igen. Úgyhogy örülök, hogy ezt mondod. Úgyhogy így nem sokára a riport vége felé. Remélem, jól érzed benne magad. Igen, és nagyon köszönöm. Az elején, ami volt. Annyit már árulj el nekünk, hogy, és közben kérdezhettek még, mert látom, most pár néző eltűnt, visszatért, hogyha van valami kérdés, vagy aki újonnan csatlakozott be, hogy hogy lehet, oké, Facebookon megtalálunk, de te ugye Svájcban élsz. Ugye ma már az online világ határtalan. Hogyan találnak meg téged? A segítők hol vannak? És Magyarország, mert ugye magyarul zajlik a dolog, meg nyilván vannak meg egy svájci ügyfeleid is, akkor Magyarországon hogy találnak meg? Hát ugye az egyik kontakt ugye a Facebook, és akkor ott el tudnak kérni, és akkor felveszem velük a kapcsolatot. Illetve azért én minden hónapban szinte utazom haza Magyarországra, most is jövő héten utazom, és 3 hetet leszek Magyarországon, és nyilvánvalóan nekem, én úgy azt gondolom, hogy az a, amikor így betudatosodott, hogy én ezzel akarok foglalkozni, akkor első körben az jött fel, hogy igenis a magyar embereknek szeretnék segíteni, mert ott van a legnagyobb probléma. Úgyhogy most oda szeretnénk egy nagyon nagy piacnyitást csinálni, hogy még könnyebben el tudják érni, és akkor nyilván most ez alatt a 3 hét alatt én ezt úgymond végig dolgozom, járom az országot, és előadásokat tartok, hogy minél több emberhez eljussunk, és igenis legalább tudjanak róla. Ha nem is most indulnak el, de ha már tudják azt, hogy tudják, akkor majd tudják, hogy ezt kell fordulni, amikor már megért a döntés, hogy akkor igen, most bele tudok vágni, és most ideális időpont van. Így van. Jaj, de jó. Akkor ide a műsor alá különben majd kérlek posztold be, ha már vannak időpontjaid, hogy konkrétan hol leszel, vagy hol adsz elő egy dátum, egy város, és akkor mindenki nyilván téged megtalál, hogy ahhoz képest, hogy hol él Magyarországon, mert ez egy fontos információ lehet annak, aki most hallgat minket, és azt mondja, hogy hú, hát ő izi be, de ide nekem a mérleget ráugrok, és mondjátok meg, hogy mennyi az annyi. Nyilvánvalóan, tehát ezzel kapcsolatosan is nagyon szívesen fogadom a felkéréseket, és próbálok ennek majd eleget tenni, tehát igazából semmi akadálya nincsen, hogy a 3 hét alatt én valamikor valahova eljussak, tehát hogyha szeretnének egy előadást, akkor nagyon szívesen megtartom, illetve akkor tudnak egy ilyen állapotfelmérést csinálni, és el tudnak akár. Legalább az már egy nagyon nagy kezdet, amikor már tudja az ember, hogy milyen állapotban van a szervezete. Hogy és ezt konkrétan látja, hogy mi ez, illetve ugye, hogy mi is az, amivel mi dolgozunk, tehát ezzel megint egy kicsit közelebb kerül az egészséges életmódhoz, hogy hogyan tud változtatni. Úgyhogy én nagyon szívesen várom a felkéréseket, és annak függvényében is akár az országban akárhol el tudok menni, mobil leszek, úgymond. Vagy a munkatársaidról mondjuk. Tehát még ugye el tudom ezt képzelni a munkatársaidról is, hogy összedolgozva, földrajzi korlátokat leküzdve. Ugye ez a világ számos pontjára lehet küldeni a csomagot, és igazából a telefon és a net kapcsán mindenki meg tudja ezt csinálni, ezt a programot. Magyarországon jelenleg van mérlegünk Budapesten, Zalaegerszegen, Debrecenben, most fog valószínűleg Kecskeméten, tehát oda már biztos, hogy fogok menni. Cserszegtombaljra megyek,
Körmenden van mérlegünk, és hát ugye az a legfőbb cél, hogy minden városban majd legyen egy, és akkor ez így nagyon-nagyon jól fog alakulni, hogy ne kelljen sokat utazni, és akkor tudják ezt így megtenni, legalább az állapotfelmérés. És hát ugye vannak Magyarországon dolgozó teampartnereim is, őket is lehet keresni. Itt Svájcban, Lucern, Zürich, Szentgálen, tehát ezekben a városokban már van mérleg, tehát így csapatban dolgozunk, attól függetlenül, igen, tehát el lehet érni minket. És azért is örülök, mert ugye maga a Report Rendezvous, az én kis vállalkozásom célja az, hogy bemutassunk olyan embereket, hölgyeket, urakat, akik vállalkoznak dolgokra. Te erre vállalkoztál, ez igen, a te második hivatásod, nevezzük így, és ugye erre buzdítom is a bárkit, aki hall minket, hogy ők is legyenek bátrak, és akkor élőben lehet készíteni az ő vállalkozásukról riportot, így ahogy te is bemerted vállalni, egy pici izgalommal nyilván, de aztán szerintem csodálatosan sikerült, és hasznos, értékes információk hangoztak el, mert mindig ez a cél a végére, főleg nyilván nekem, akinek ez a hivatása, hogy olyat mondjunk, ami másoknak segít, és mások tudnak tovább haladni az úton. Úgyhogy nagyon köszönöm neked, Enikő. Sok szeretnét kívánok. Nagyon szépen köszönöm a lehetőségét. Ugye az online világában én azt gondolom, hogy ilyen helyeken tudunk legjobban elérni embereket, úgyhogy nagyon szépen köszönöm a lehetőséget, hogy ezáltal is még több emberhez fogok eljutni. Nagyon szépen köszönöm. Nagyon jó volt, jól éreztem magam. Köszönöm szépen, és ezzel az energiával kívánok neked csodás napot továbbra is. Várd az ügyfeleket, vagy nem tudom ma milyen programod van, de hiszem, hogy ez éteren keresztül is működik, úgyhogy hat, mert szerte a világon, lehet, hogy most külföldön, USA-ba, akárhol nézhetnek minket, van is több néző, Ausztráliából is volt, USA-ból is volt, és olyan jó érzés ez ilyenkor. Ó, és még az anyukám is itt van. Őt még nem mutatom így a végére. A 9 éppen az én legkisebb gyermekemre vigyáz Virágra, úgyhogy sok puszi nektek is. Nagyon örülök neki, én nagyon hálás vagyok ugye neki is, mert ahogy szokták mondani, ez nem jöhetett volna létre, ha ő nincs. Igen. Mert akkor nem tudtunk, akkor nyilván nem erre az időpontra szervezzük a riportot, de mindennek megvan az ideje és a helye. Úgyhogy szép napot kívánok neked, és nagyon sok olyan boldog, elégedett ügyfelet, akik valóban egészségesek és megújult sejtekkel haladnak tovább. Puszinek. Köszönöm szépen. Sziasztok. Hát, kedves nézőink, nagyon köszönöm, hogy velem tartottatok a mai délelőttön is. 10-től 11-ig, igen, nézem az órát. Hát ezek a riportok már csak egy órásak, igen, mert nagyon jól lehet csevegni benne. És megint tényleg én is tanultam sok mindent, és átgondoltam dolgokat, úgyhogy nekem is sokat adott. Köszönöm szépen. És valóban azt mondom, hogy aki szeretne a vendégem lenni, ezek után akár, vagy több más riportot, ha megnéztek, akkor gondoljátok végig, hogy nektek mi a hivatásotok, mi a terméketek, mit szeretnétek bemutatni. Ugye a Report Rendezvous oldal azért jött létre, hogy a coaching mellett, hogy igen, a te álmodról, a te termékedről beszélgessünk, tehát ez lenne az én újabb hivatásom, ahol meg lehet rendelni riportokat, és előre egyeztetve nagyon kellemes csevegésként ugyan, de komoly reklámot készíthetünk akár a te termékednek is. Úgyhogy várok mindenkit. A címem randevúmagaddal@gmail.com. Erre minden coaching témakörbésor és a rendezvú riport kapcsán is várom a leveleket, és hát persze természetesen a Facebookon, és megmutatom nektek nagy büszkeségem a héten, létrehoztam egy ilyen kis weboldalt, ami még csak nagyon kezdetleges, de már nagyon boldog vagyok, mert ide fogom aztán feltölteni a videókat, többek között ezt is, és itt meg lehet nézni, hogy milyen reklámfilmeket készítek, legutóbb ugye egy életmódnapról, ami nem sokára lesz, és lesz élőben riportunk is, úgyhogy bemutathatjuk azt, amit te szervezel, egy eseményt, egy bármit. Keresett valaki, hogy szobafestés témakörben is reklámfilmet tudunk-e készíteni, mondom, hogy ne tudnám, végül is mindent tudunk, most erről tárgyalunk, úgyhogy látogassatok majd el ide is, illetve kérlek, osszátok meg ezt a kis riportot, hogy minél több emberhez szárnyalhasson ugyanez, mert hogy valójában a riportok nem rólam szólnak, rólatok szólnak, arról, hogy ti mit
ti mit tennétek hozzá, milyen értéket képviseltek, és ezzel segítünk nagyon sok embernek. És a témakörök tényleg nem csak az önfejlesztés, nem csak az életmód, bármely témakör jöhet, úgyhogy akár férfiakat is arra buzdítok, hogyha egy olyan témakörük van, ami az ő hivatásuk, és itt a Facebookon van egy oldalad, és szeretnéd népszerűsíteni, akkor a videók és ez a riport is sokat segíthet. Ezt én 100%-ra mondom. Úgyhogy nézőim, köszönök tőletek, köszi, Juli, hogy írtál, mindenkinek köszönöm, aki itt volt ma, aki pedig felvételről lesz, őnek is nagyon köszönöm, hogy megnéz minket, további szép napot kívánok, sziasztok!